Katona Renáta már gyermekként tudta, hogy a zene az ő élete, úgyhogy egyetemre is csak akkor ment be, amikor már nagyon muszáj volt. Az élet egy kicsit átírta a forgatókönyvet, elköltöztek Hollandiába a párjával, a zenétől függetlenül teljesen más szakmába fogtak, viszont ettől függetlenül a zene ugye megmaradt az életének egy nagyon nagy szerete. Bizony új dalához pedig a neten verbubált zenészeket, ez a videó következik most, utána pedig Skype-on hívjuk majd Renit. Vendégem egyenesen Hollandiából, Katona Renáta. Szia, Reni! Kezdjük is, Reni, a KH-nál. Honnan jött neked a zene szeretete még gyermekkorodban? Körülbelül 10 éves voltam, amikor már a rádió mellett voltam egész nap, és másolgattam a kazettára a kis kedvenc dalokat, hogy azt tudjam hallgatni egész nap. Még akkor ilyen Beyoncé, álmokfutók, ilyen volt a zenei stílus, de utána hamar megtaláltam Bryan Adamset, aki azóta is a legnagyobb példaképem, és miatta kezdtem el gitározni, fotózni, sőt, még énekelni is megpróbáltam. Kis személyes engedj meg, nekem is Bryan Adams az egyik olyan példakép zeneileg, aki szerintem egyébként fantasztikus. Mi volt az első zenekar, vagy hogyan tudtál elkerülni az első zenekarodba? Debrecenben a rocksuliban tanultam, és ez egy nagyon remek közösség, ugyanis lehetőséget ad nekünk arra, hogy egy mini zenekarokat hozzunk össze, és fellépéseink legyenek, tehát az életbe kipróbálhassuk ezt az egész zenei dolgot. Saját számokkal, vagy akár mondjuk egy Bryan Adams feldolgozással? Voltak Bryan Adams feldolgozások is, de próbálkoztunk saját dalokkal is. És kitől tanultál egyébként gitározni? Mert ahogy néztem a videódat, tehát a virtuózitás az hihetetlenül átjön, és az is természetesen, hogy csillog a tekinteted közben, és látszik, hogy rendkívül mód élvezed. Debrecenben Kozma Norbinál tanultam, utána pedig elmentem budapesti rocksuliba, ahol Kékő Izalánál folytattam. Mindketten a legnagyobb példaképeim. És zeneileg mik számodra még a legnagyobb kihívások, vagy mik voltak a legnagyobb kihívások?
nem is tudom, hogy mik voltak a legnagyobb kihívások. Talán menedzselni a munkát, a tanulást és a gitározást. Főleg mostanában, hogy egy vállalkozást próbálunk menedzselni, nagyon kevés időm van rá, ami egyrészt nagyon fáj, de próbálom minél jobban visszahozni, hogy erre is legyen minden nap időm. Ugye ez például a legújabb projekt, ez a Strings Girl. Ez pontosan miről szól? Hát a Strings Girl körülbelül 2012-ben alakult, amikor volt egy zenekarom, és az félbeszakadt, szétváltunk, viszont volt bennem rengeteg dal, amit szerettem volna létrehozni, és ezek főleg instrumentális dalok voltak. És úgy gondoltam, hogy erre létrehozok egy saját projektet, és így lett a Strings Girl. És ugye olyan zenészekkel láthatunk téged a videókban, akik nem feltétlenül melletted ülnek, vagy nem is feltétlenül egy zenekart alkotok. Hogyan néz ez ki? Hogyan rakjátok össze a zenét, és hogy alakul egy ilyen eseti csapat? Szoktam egy oldalon keresztül megkeresni különböző zenészeket, akinek szeretem a munkásságát, és ilyenkor együtt kitaláljuk a dobot, a basszust, a szintit, és így együtt hozzuk össze a dalokat. Mert hogy mi az, ami a legfontosabb neked, hogyha mondjuk zenészt keresel magad mellé? Mi alapján mondod azt valakiről, hogy én szeretem az ő munkásságát? Ahogy te is mondtad, látszik valakin az, hogy csillog a szeme, hogy igazán szereti ezt a zenét, tehát nem arra van szükségem, hogy valaki nagyon tökéletesen, pontosan eljátsza azt, amit játszik, hanem az, hogy mindent beleadjon, a szívét, lelkét beleadja. És ha ezt megtalálom valakiben, akkor vele próbálok együtt dolgozni. Hogyan szoktál dalokat, vagy zenéket, hangokat írni? Minden dalomnak volt valamilyen meghatározó érzelemvilága. Akár ez a Hollandiába költözés, akár ez, hogy most szünetet tartottam egy pár évre, és újra visszatértem a zenébe. Ezek mind-mind olyan érzések, amiket szerettem volna kiírni magamból. Nem úgy írom a dalokat, hogy keresgélem a hangokat, hanem gitározgatok, ami megtetszik, azt feljátszom, ami nem tetszik, azt utána kitörlöm, és akkor így hosszas munka során létrejön egy dallam. Ugye Hollandiában most már 3 éve teljesen más szakmában dolgozol, de ahogy te is említetted, amikor egy pici szabadidőd van, akkor egyértelmű, hogy a zenébe menekülsz. Mik a zenével kapcsolatban még a közeli távlati terveid? Szeretnék a közeljövőben még egy dalt megcsinálni, ami már egy kevésbé rockos, inkább dallamos dal lesz, és jó néhány covert is emellett. Ígérni nem szeretnék semmit, de ezek a céljaim. Hát én sok sikert kívánok neked ehhez, Reni. Köszönöm szépen a beszélgetést, és vigyázzatok egymásra Hollandiában. Nagyon szépen köszönöm.